Sziasztok! Nagyon régen volt, 48 órás előrejelzés, úgyhogy most csinálunk ilyet, hogy 48 mit tudhatunk meg a következő 48 óráról, mi az, amire számíthatunk. Szokás szerint 2 csoport van, 1-es csoport, 2-es csoport, 2 különböző kártyával. Kérlek, állítsátok meg a videót, hogyha nem tudjátok eldönteni, hogy melyiket válasszátok, de most neki is fogunk. És megnézzük, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mutatnak a kártyák a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy megtalált téged a videó, megnézzük, hogy mi az, amit mutatnak számotokra a lapok. A következő 2 napban az 1-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok, mi az, amit érdemes tudniuk, vagy mi az, amire fölhívják a figyelmünket. Mit lenne jó tudni? Ez itt a kérdés most. Az első a kelyhek hatosával az élvezet lapja, a második a kardok királynője, a harmadik a korongok 9-ese, mint nyereség, a negyedik a kardok 7-ese, a hiába valóság, és az 5. a diadalszekér. Tulajdonképpen ezek csuda jó lapok. Nagyon-nagyon tetszik, ugyanis az élvezet lapja más kártyákban, vagy más csomagokban a kelyhek hatosa, az a néhánynál a lelkitárs, a múltra vonatkozó lap, de itt az élvezetként jön ki, és tulajdonképpen bármelyiket is nézem, mind az élvezet lapját, mind a múltra vonatkozó érzelmi jólétet, vagy érzelmi boldogságot. Mindegyik nagyon jó, főleg úgy, hogy utána a kardok királynője követi, tehát az a királynő, aki egyébként pedig annyi csalódáson ment már keresztül, így érzelmileg, hogy ő már nem akar, ő már úgy dönt, hogy ő már nem foglalkozik vele, de ebben a pakliban ez a kardok királynője, ő úgy döntött, hogy azt a démonát, aki ezt én nem érzek semmit senki iránt, mert engem már annyiszor megbántottak, ennek a démonnak levágja a fejét, és azt mondja, hogy elvele. Én hajlandó vagyok érezni, hajlandó vagyok arra felülemelkedni ezeken a régi sérelmeimen, hajlandó vagyok az eszemet is használni, és továbbra is logikusan és tudatosan megélni az életet, viszont nem zárom már ki az érzelmeket az életemből. Általában azt is szokták mondani a kardok királynőjére, hogy ő a jégkirálynő, de ebben a csomagban nem a jégkirálynőt mutatja, hanem azt, aki mögött ott van a fény. Tehát aki érzékeli azt, hogy ő támogatva van a fény az égiek által, tehát hogy ő egy olyan szituációban van jelenleg, ahol fontos, hogy ő gondolkodjon, ahol fontos, hogy ő érezzen, és ő ezeknek mindnek hajlandó is megfelelni. Ugyanakkor pedig középen a korongok 9-ese, itt nyereségnek elnevezett lap, ami egyébként a függetlenséget is jelenti, de megvalósult a földi síkon, az anyagi síkon megvalósult jó dolgokat is mutatja, és ha az előző gondolatmenetet folytatom, akkor azt mutatja, vagy azt jelenti, hogy ez a kardok királynője, aki hajlandó figyelembe venni az égiek támogatását, hajlandó figyelembe venni azt, hogy ő megszabadult a démonától, aki megakadályozta őt abban, hogy érezzen,
a fájdalmak, korábbi fájdalmai miatt, ezért teljesen logikus, hogy utána a nyereség lapja jön, vagyis hogy ő ezt így úgy fogja megtapasztalni, hogy ez számára megvalósult, az anyagi világban is megvalósult pozitív eredményt hoz, és minden más, ami őt meg akarja akadályozni abban, hogy előbbre jusson, az teljesen hiába való. A másikakban a kardok hetese az az illúziókat is, hát nem csak az illúziót, hanem tulajdonképpen a hamisságot is jelenti, azt, hogy nem mind arany, ami fénylik, hogy ne csak azt lássuk, de mivel ő itt már kardok királynőjeként jelent meg, egy kardok királynője simán elbánik azokkal a család dolgokkal, amit így a kardok hetese hozhat neki, és ennek következtében is megtapasztalhatja a nyereséget, és végére pedig kijött a diadal szekér, ami megint csak azt arra erősít rá, hogy mivel ő mindezt képes már legyőzni, képes magában legyőzni a fájdalmával szembemenést, vagyis hogy a fájdalmát miatt ő elzárkózott, falakat húzott az érzései előtt, és ezt ő hajlandó azt mondani, hogy nem, én ettől sokkal erősebb vagyok, engem nem hátráltat az, hogy mennyi fájdalmon mentem keresztül, és akkor innentől kezdve ő, mint ahogyan levágják a kígyó fejét, ő a démonának a fejét vágta le, hogy akkor végzett ezzel a nézőponttal, hogy ő begubózik az érzelmei elől egy ilyen látszatvilágba, és ez hozza meg számára azokat a nyereségeket, amit aztán megtapasztal az élet más területein is, még akkor is, hogyha ezentúl mindenféle támadásokkal, hamisságokkal, turpisságokkal találja magát szemben, ez őt nem fogja megakadályozni abban, hogy ő beindítsa az életét, és innentől kezdve ő felüljön arra a szekérre, ami, hát itt például ez a szekér, ez a fajta ábrázolás, ez azt mutatja, hogy ő aranypáncélban van, és az ölében az érméket tartja, tehát egy olyan útra indul, ahol bizony meg lesznek az anyagi világi eredmények is, és ráadásul ez az ábrázolás megint csak más, mert itt 4 lény van a fogat előtt, és 2 előrefele néz. Tehát míg a másikaknál úgy van, hogy az egyik jobbra, a másik balra húz, itt van olyan ugyan, amelyik jobbra meg balra néz, de ezek előre húznak, ez a 2. Tehát, sőt, az a jobbra meg balra nézők, azok meg olyan, mintha nem is lennének befogva ebbe a kocsiba, hanem csak ott vannak, mint egy kvázi őrség, mielőtt elindul a szekér, és ezek 2 fognak, de ők egy irányba fognak húzni. Úgyhogy itt nagyon nagy a valószínűsége annak, hogy aki ezt a csoportot választotta, képes megugrani azt, hogy a saját falait végre ledöntse, amit az érzelmek elé húzott, képes lesz arra, hogy ebből profitáljon, anyagilag is profitáljon, és ebben támogatja is tulajdonképpen ez a diadal szekér itt a végén, úgyhogy függetlenül attól, hogy ki és hogyan akarja meggátolni. Én köszönöm, hogy itt voltatok, és ezt a csoportot választottátok, és ha egyéni kirakás érdekel benneteket, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott
megtaláltok engem, írjátok meg kérlek, hogy a ti esetetekre, vagy nálatok ez az érzelmi elzárkózás, ezek a falak, amiket húzni szoktunk magunk elé, amikor ilyen sérüléseket élünk meg, akkor ez nálatok hogy működik, működik-e, képesek vagytok-e lebontani. Ezt mind nagyon szívesen olvasom, és szívesen veszem, ha megosztjátok. Köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok, akik ezt a csoportot választották, és nézzük tovább, hogy a 2-es csoportot választók, ők nekik mi érkezik. Lássuk, akkor a 2-es csoportot választóknak mi érkezik. Mi az, amit nekik most tudniuk kellene. Akik az 1-es csoportot választották, ott is nagyon-nagyon pozitív, végkifejletű lapok jöttek. Itt talán még inkább. Szóval itt kijött az uralkodónő, a végítélet, a kelyhek ásza, a botok hetese és az érmék királynője. Tehát itt 2 nagy arkánum, és nagyon-nagyon-nagyon szép lapok ez tulajdonképpen. És akik ezt a csoportot választották, számukra a legfontosabb dolog, hogy meg kellene vizsgálni azt a jelenlegi szituációt, hogy hogyan élitek meg a mindennapjaitokat. Képesek vagytok-e uralkodó nőként megélni az életet, vagy esetleg másképp. De most például az is jön menet közben, hogy lehetséges, hogy vannak a hallgatók között olyanok is, akiknek ezért olyasmit kellene tenni, vagy hogy az uralkodónői státuszt elérjék, ami a végítélettel, tehát egy felszabadulással, egy feltámadással van összefüggésben, vagyis, hogy bizonyos dolgokra rá kellene ébredni, bizonyos dolgokat esetleg meg kellene érteni, és főnixként újjá kellene születni a saját életedben, illetve azáltal, hogyha megértesz dolgokat, akkor már újjá is, vagyis akkor megkapod az esélyt arra, hogy újjá szülessél, és itt van középen az esély, a kelyhek ásza, az az esély, amit megkapsz az égiektől, ami érzelmi, túlcsordult érzelemről beszél, hiszen kifolyik belőle ebből a kehelyből a folyadék, ami ugye az érzelmeknek a folyását jelenti. Tehát számotokra a következő 2 nap nagy tanulsága, vagy nagy feladata az lesz, hogy ezt a védekezést, amit itt mutatnak a lapok, azzal hagyjatok fel. Lehetséges, hogy olyan okok miatt csináljátok ezt a védekezést, tudattalanul is lehet ilyen módon működni, vagy viselkedni, mert ti úgy érzitek, hogy nektek kötelességetek van érmék királynőjeként gondoskodni a környezetetekről, nektek feladatotok van, hogy ti kit és hogyan lássatok el, és ezt nagyon aprólékosan meg tudjátok határozni, és emiatt van ez a védekezés, az ellen, hogy bármilyen más érzelmet úgy ti beengedjetek az életetekbe. De lehet, mint mondtam, nem is biztos, hogy ezeknek tudatában vagytok, mint ahogy annak sem vagyunk többnyire tudatában, hogy kiestünk az uralkodónői szerepből, mert történt valami.
És most erre mondok egy példát, hogy nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy két ember, amikor megismerkedik, akkor kialakul közöttük a szerelem, tényleg őszinte, tiszta szerelem, és olyan nagyon jól működik az egész, hogy ők aztán végül is összekötik az életüket, és történik valami. Van, amikor a gyermekszületés, de nem minden esetben a gyermekszületés a kiváltó, hanem lehet, hogy később történik valami más. Például az, hogy az egyik az előrébb jut a pozíciójában, mint ahova tervezték, vagy tehát elkezd olyan módon fejlődni a munkájában, ami a másikat mondjuk irritálja, de a lényeg az, hogy elhangzik egy mondat. Elhangzik egy olyan mondat, ami aztán aktivál egy korábbiakban keletkezett vagy elhangzott mondatot, és ennek következtében kialakul ebben a női félben, de ez vonatkozhat a férfira is, teljesen mindegy, bármelyikőkre érvényes lehet ez, amit most elmondok. Tehát elkezd benne egyfajta védekező álláspont kialakulni, és ott elkezd erre hivatkozni, hogy azért, mert ő neki biztosítani kell a hátteret, ő neki kell gondoskodni, és ő ezért már nem képes olyan fajta érzelemre, mint korábban, ő már nem képes mondjuk úgy játékos lenni, és most az jön, hogy nagyon gyakran például a gyerekesnek ítéli már azokat a dolgokat, amit lehet, hogy egy-két évvel korábban meg nagyon szívesen is csinált a párjával, és ez egyfajta védekezés, de ez nem tudatos. És azért mondom el ezt, mert ez ugyanígy működik minden más kapcsolatban is. És itt most erre lesz úgymond felhívó energia, hogy erre felébresszen, vagy ráébresszen benneteket, és azt, hogy fogadjátok el, vegyétek észre, és fogadjátok el a kelyhet, az érzelmi megújulásnak az áldását, amit az univerzum vagy az égiek tudnak számotokra adni. Ehhez csak annyit kell, hogy fel kell hagyni végre a védekezéssel, ezzel a maga vagy önvédelemmel, és mondjuk emiatt, vagy az érmék királynője álca mögé bújva, vagy azt álcaként felhasználva állandóan így megvédem magamat ezektől az érzelmi dolgoktól. Tehát nektek egy olyan energia fog érkezni, ami mindenképpen arra ösztökél, hogy éljetek ezzel a lehetőséggel. És amikor ilyen energia jön, ilyen megújító energia, ezt valahol belül érezzük. Csak egyszerűen, és akkor ott lép be ez amit itt mondok, hogy én ezt nem tehetem, nekem ezt kell tennem. Tehát mit szólnának hozzá, és mindegy, hogy ki. Tehát mit szólnának hozzá? A gyerekem, a férjem, az anyósom, a szomszéd, a testvérem, az anyám, a gyerekem, vagy akárkicsoda, a nagyszülők, a rokonság. Tehát, hogy itt lép be, de amikor egy ilyen belső hang elkezd bennetek valamit duruzsolni és suttogni, az azt jelenti, hogy annak ott van az ideje. És ez a védekező magatartásnak meg az elvetésének van az ideje, tehát hogy ki az életünkből. Úgyhogy akik ezt a kettes csoportot választották, nekik ez a nagy felismerésre adódik lehetőség. Most a következő 2 napban onnantól kezdve, hogy rátalál a videó, onnan célszerű figyelni, hogy mi megy végbe benned érzelmileg, gondolatilag, milyen események történnek, és mi az, ahogyan ezt te lereagálod magadban, egyáltalán felismered-e azt, hogy milyen védekező mechanizmust működtetsz. Mert itt ez a lényeg benne, hogy ezt felismerni. És ha már felismered, az már fél siker, mert onnantól kezdve aztán már jön megint hozzá támogatás,
hogy azt meg tud élni, és végül is az uralkodó női minőséget vissza tudják kerülni. Köszönöm szépen a 2-es csoportot választóknak, hogy itt voltatok és megnéztétek. Nagyon remélem, hogy tudtok belőle hasznosítani valamit. Ha egyéni kirakásra szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és ott tudtok keresni engemet. Megírhatjátok, hogy milyen védekezéseket vesztek észre magatokon. Nagyon kíváncsi vagyok arra is, hogy hogyan, mert az ilyen tapasztalatok alapján tudom én is azt mondani, hogy igen, ez így működik, vagy úgy működik, úgyhogy ezért hálás vagyok, ha még megírjátok, és ahogy hálás vagyok a lájkért és a feliratkozásért is, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!